Nem élvezi, az anyám bassza meg rendesen élvezi, nem hiszed el? Otthon is ezt csinálod a gyerekekkel? A gyerekeimet még te nem láttad. Shrek 2. Shrek 3. Büdösen van, mint a Shrek, vagy Shrek. Mondom, rám jön, Dom kijön, nem érdekel. Szép vonat. Jó. Beszarna, jó, hogy beszarna. De most. Ilyeneket csinál. Tudod, egymás ellen. Jött. Gázállatot fel. Úr, Shrek a csaj. Az itt vagy, az a mondta. Csak akkor a pop. Jön utána. Jön utána. Még jön utána. Pali esélyre. Magam a vele. Oszpáltam. Öcsém. Anyám hallja meg pedig kell. Nem is furcsa. Nem színoztam. Nem tudom visszatartani, nem érdekel ki jön. Pingát. Jó lesz, de Valaki pingát is hívok, nem tudom. Pingál enged ki magadból. Vagy a gáz. Felfordult, hogy gyomrom nekem is el. Mi van veletek? Na jó van, elég. Átvetsz a testvérem, vagy másokat veszi, akkor mindig nem maradhat. Nyisd ki kell nyitni az ajtót, nem jön be és senki. Hát jól van testvérem, majd gyerek is veled tudod. Csináljad, ide hányok, halljon meg, anyám megátkoztam, engem nem érdekel. Gézára? Hát ha Gézára, ha nem Gebb, akárhova kijön belőle. Tudod mi ez, mint olyan játszanák, aki megszólal, tudod, még a gyerekek voltunk, emlékeztek erre játékra, a Öcsegáz. Palacsin, nem látod. Palacsin, ma ez is csinálja, de figyelj meg, ez nem számít, ez meg az anyja előtt, meg a János például színhálódott. Telefonál már, bajnak, azt megyünk. Ott van, megjött. Hát csak